Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogban! Ebben a videóban fogtok látni egy bevásárlást. Csinálunk egy nagyon egyszerű kis ebédet, mert majd vacsorázni megyünk este, ezért inkább valami light-osat fogunk enni. Fogok kísérletezni kalács sütéssel. Most fogok először csinálni életemben, mert szeretném, hogy idén húsvétkor én csinálhassam a kalácsot a húsvéti asztalra, mert mi ehhez a sonkához, kolbászhoz, amit szoktunk húsvétkor készíteni, mindig kalácsot eszünk. Persze van kenyér is, de nagyon szeretjük ezzel az édes kaláccsal ezeket a sós dolgokat. Nem tudom, hogy ezzel egyedül vagyunk-e vagy sem, nem hiszem, de a lényeg, hogy idén szeretném azt, hogy legalább egy kalács legyen, amit én készítettem, és emiatt kísérletezni fogunk. A recept, amit néztem, nem az enyém, hisz hát most csinálom először, Bebének a receptjét néztem. Két különböző dolgot fogunk csinálni, egy sima fonott kalácsot és egy ilyen mákos tekercset, mert igazából ugyanazt a tésztát használja két különböző videóban, amiben csinálja ezt a fonott kalácsot, meg amiben csinál egy ilyen mákos tekercset, és most azért gondoltam, hogy ne legyen itthon nekünk akkor most 2 fonott kalács, mert azzal nem tudom mit csináljak, vagy mondjuk lefagyaszthatnám, na mindegy, de a lényeg, hogy akkor legyen egy sima fonott kalács, meg egy ilyen mákos tekercs, úgyhogy igazából ez lesz a mai program, és gondoltam, akkor ezt levideózom nektek, hogy hát, ha mást is inspirálok arra, hogy idén húsvétkor csináljatok kalácsot, hogyha szeretitek. Szaladok is a boltba, és akkor mutatom, hogy mit vettem, meg természetesen megbeszéljük a heti menüt is, és aztán nekilátunk a sütinek. Itt vagyok. De hogyha valamiért azt látjátok, hogy tiszta vörös a fejem, és nem tudom, izzadságcsepp folyik itt le az arcomon, az konkrétan azért van, mert ott felejtettem a mobilom az önkiszolgáló kasszánál. Még szerencsé, hogy a Lidl nincsen messze, és kocsival voltam, de szerintem 2 infarktust biztos, hogy kihordtam. Jól indul ez a videózás, tényleg nem azt mondom, hogy volt egy pont, hogy remegtem, de a lényeg, hogy meglett a mobilom, mert egy nagyon kedves fiatalember, állítólag egy kedves fiatalember, odaadta az ott dolgozónak, és így meglett, és nem vitte el senki. Úgyhogy így indul ez a napi vlog. Hát nem erre számítottam, meg arra se, hogy konkrétan leizzadok. Szóval, hogyha félrebeszélek, meg szedett-vedett lesz ez a videó, akkor az ennek köszönhető. Na mindegy, szóval csak gondoltam, megosztom veletek ezt az élményt, mert azért ilyen, hát nem azt mondom, hogy ritkán, de hát még soha nem volt ez. Na mindegy, szóval mutatom, hogy miket vettem a Lidlben, mert már itt állnak vagy 20 perce, úgyhogy minél hamarabb szeretném a hűtőbe berakni, úgyhogy mutatom is gyors. Nem nagyon fogtok majd zöldséget látni, mert még van 1,5 rúd uborka, még van talán 2 kaliforniai paprika, meg szerintem 2 szem paradicsom, tehát ezek meg 2 darab ilyen hegyes erős, az a zöld paprika, úgyhogy azt nem is igazán vettem. Na mindegy, szóval a szokásos high protein műzli, vettem 5 darab almát, a gyümölcsökből teljesen kifogytunk. Mostanában szinte csak is ezt a Crimson Snow-t vesszük. Vettem 2 görög joghurtot, meg egy tejfölt. A szokásos kis ginger shot, jó sok banánt, ez mi ez? 6 meg 4 az 10. Jó van, számolni még tudok, szóval 10 darab banán, egy ilyen, mi ez? 5 darab narancs. Vettem egy darabolt paradicsomot, ilyen konzervparadicsomot, mert van még itthon lilabab, tarkabab, konzerv. Most nem fognak eszembe jutni szavak szerintem, és a lényeg, hogy abból szeretnék egy ilyen ragút csinálni, egy ilyen paradicsomos babos ragút, amit tortillába lehet majd rakni, plusz hozzá csirke, meg zöldségek még, mert láttam egy ilyen receptet, hogy ilyen paradicsomos babbal fel lehet dobni a tortillát. Hát ugye ezek a burítók, meg hasonló, ezek mind szinte tartalmaznak babot, tehát nem egy új dolog, de még soha nem csináltam, és ezért ki szeretném próbálni. Nem emlékszem már, mikor volt utoljára bevásárlós videó, megmondom őszintén, mert most már nem mindent szoktam felvenni. Tényleg csak, hogyha így van egy ilyen napi vlog, vagy ha úgy tervezem, hogy akár 2 hétre vásárolok, most már csak akkor szoktam bevásárlós videókat csinálni, hogy úgy tényleg legyen haszna is, tartalma is, na mindegy. De a lényeg, igyekszem nem zörögni, hogy most már rászoktunk erre a
erre a fajta tortilla lapra, és nem arra, amit már régebben is vettem, amiből van ilyen teljes kiörlésű verzió is, mert ezek nagyobb lapok és vékonyabbak, és állag szempontjából ez sokkal jobban kezelhető, szép burítókat lehet belőle formázni. Csinálom magamnak a tortillalapokat, de azt csak akkor csinálom, hogyha ilyen takkószerűen, tehát csak így félbehajtva szeretnénk enni ilyen szendvicseket, akkor szoktam csinálni, vagy hogyha ugye nánkenyeret csinálok, de hogyha tényleg ilyen nagy burítókat szeretnék gyártani, akkor ez a legpraktikusabb. Felvágottból konkrétan csak ez a 2 jött, egy sült sonka meg egy ilyen sertéskaraj. Talán 2 csomag felvágott van a hűtőben, de tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy már egyre kevesebbet eszünk ilyeneket. Tehát ez a 2 csomag, meg az a 2, ami van a hűtőben, ez nekünk egy hétig bőven elég. Reggelire, hétköznap egyáltalán nem eszünk, hétvégén szoktunk, de most már jobban rászoktunk arra, hogy tojást, meg inkább ilyeneket fogyasszunk. Akkor vettem spenótot, ezt kifejezetten a spenótos csirkés lazanyához vettem, mert azt szeretném megint megcsinálni, és majd arról külön lesz egy videó. Múltkor is már a miszóleveses receptes videómat nagyon szerettétek, úgyhogy örülök neki, hisz pedig tudom, hogy nem a legegyszerűbb megcsinálni, vagy hát nem mindenkinek az ízlése, de mindenképpen szeretnék a jövőben gyakrabban ilyen videókat gyártani, ami csak egy ételről szól, és most itt nem arra gondolok, hogy én hogyan csinálom a paprikás krumplit, mert nem ilyenekre, hanem amik egy kicsit különlegesebb, másabbak, vagy az én verzióm, szóval mindenképpen ezeknek dedikálok majd külön videókat, hisz sokan mondtátok, hogy nagyon nehéz rákeresni esetleg egy adott receptre nálam, mert hát én ugye ilyen vlogokat csinálok, és ott a címbe, amit ugye láttok, ha megnyitjátok a videót, nem tudom az összes ételt beírni, mert nem fér el, mint karakter, és ezért egy ilyen általános címet adok neki. Utalok arra, hogy mi lesz a videóban, így a címben, de főleg, ha ilyen miket ettünk összefoglalókat csinálok, akkor nem tudom mind a 8 ételnek a címét leírni. Szóval ilyen videók lesznek majd a jövőben, ami csak egy étel, egy videó. Paradicsom, ez az egyetlen zöldség szerintem, amit vettem, meg majd avokádó, de azt meg úgyis a gyümölcs kategóriánál kell kiválasztani, hogyha fizetsz. 2 vaj, mert hát ma is sütni fogok, meg majd azért szerintem a közeljövőben most egy kicsit többször fogok sütni. Olyan érdekes, hogy karácsony előtt rengeteget sütöttem, mert hát gyakoroltam is dolgokat, és akkor a január-február, hát nem azt mondom, hogy egyáltalán nem sütöttem semmit, de semmilyen, nem tudom, izgalmasat vagy hasonló, és most meg úgy, nem tudom miért, pedig pont most jönnek a melegek, most meg úgy kívánom, hogy süssek ilyen kelt dolgokat, meg bármilyen süteményt. Na mindegy. Túró. Vettem mákot, mert még van egy fél zacsival, de az nem tudom, hogy mennyi súlyra, és a biztonság kedvéért inkább vettem egyet. Egy tejszín, ez majd a csirkés spenótos lazanyához fog kelleni. Citrom, ha bármilyen sütit csinálok, amibe kell, akkor legyen itthon. És itt van a 2 avokádó, ezek jó kemények még. 2 tej, mert ez fog kelleni ma is majd a kelt tésztához. Akkor vettem ezt a csigatésztát, és amúgy szerintem ezt valamelyik őtök kérdezte, hogy ezt hol veszem. Nem tudtam megmondani, mert már az zacsit kidobtam, hogy mi a márkája, mert hogy látta egy videóban, talán amikor a paradicsomlevest csináltam, most nem vagyok benne biztos, de a lényeg, hogy azért nem emlékeztem már, hogy honnan is van, mert egy ilyen adag, nekem ez egy évig elég, mert hát ritkán eszünk olyan levest, amiben ez a kis csigatészta kell. Na mindegy, ezt is elmondtam. Remélem nem nagyon hadarok, de úgy érzem, hogy nagyon sietek, mert hogy a hűtőbe kerüljenek már a dolgok. Szóval tojás, sütés, főzés, reggeli. Vettem, ez 800 g-os, ilyen szeletelt sertéskarajt, mert mátrai borzaskát, vagy legalábbis valami olyasmit szeretnék csinálni, mert még soha nem csináltam ezt, ami ilyen reszelt krumpliba van borítva, és úgy van kisütve.
És ezt általában mindig anyum csinálja, úgyhogy őt is kértem meg arra, hogy az ő verzióját írja le, hogy milyen ez a krumpli massza, hogyan ízesíti, és hogy mekkora mennyiséget csinál, hogy nagyjából tudjam az arányokat. Néztem online is receptet, és úgy nagyjából megegyeznek a dolgok, úgyhogy bízom benne, hogy jól fog sikerülni, mert amúgy meg nagyon szeretjük, hisz ha már így a krumplival be van vonva, akkor nem kell hozzá semmi plusz köret, és sajt meg tejföl kerül majd a tetejére. És ilyen fagyasztott trapista sajtom, az meg még van, úgyhogy majd azt előtte nap előveszem, amikor kelleni fog. 2 csomag ilyen GMO-mentes csirke mellett vettem. Az egyiket azt ma megcsinálom ebédre, ahhoz az egyszerű kis salátához, és egy ilyen giroszpác-szerű dolgot fogok neki adni, a másikat meg lefagyasztom, és az meg a csirkés lazanyához fog kelleni. Vettem szokásos zappehely, vettem rögös túrót, és ismételten ez nem laktózmentes, viszont múltkor is, amikor a túrófánkot csináltam, akkor, tehát így sütve nem érzem azt, hogy, bocsánat, közben elmegy a hangom, szóval így sütve nem érzem azt, hogy problémák lennének, és tényleg ahhoz a túrófánkhoz ez a rögös túró passzol a legjobban, és az nagyon finom volt múltkor, úgyhogy újra kér veled, hogy legyen egy ilyen, és ez azért egész sokáig most így eláll. Tehát ezt nem a következő 1 hétben fogom megcsinálni, de gondoltam, legyen itthon, mert soha nem lehet tudni. Vettem krumplit ehhez a mátrai borzaskához, vagy kárpáti, nem tudom mi a különbség a kettő között. A lényeg, hogy krumplis bundája lesz, és sajt meg tejföl megy a tetejére. És akkor azt hiszem ennyi volt, ez 26.765 forint volt, és amit nem vettem, viszont a következő 1 hétben mindenképpen szeretnék csinálni, az sült lazac zöldségekkel, és itt zöldségek alatt azt is gondolom, igen, ami a hűtőben van, de olyat is, ami a mély hűtőben van, hogy azt el lehessen használni, és az, hogy most ez serpenyős vagy sütős lazac lesz, azt még nem tudom, de szeretnék olyat készíteni. Ezek az ételek lesznek itt a következő, 1 hétben, mert ma egy ilyen uborkás csirkés salátát fogok csinálni görög joghurttal, akkor lesz 2 nap ez a mátrai borzaska, biztosan 2 napig elég lesz, és akkor 2 nap a csirkés lazanya, és 1 nap meg ez a sült lazac, és most hirtelen nem tudom, hogy hány napot számoltam, de valószínűleg ide vagy ide kiírom nektek, és azért is lesz most egy kicsit több csirke, meg túró, meg hasonló a következő időszakban, mert Ákos megy majd a Vivicittára, és egy kicsit igyekszünk odafigyelni arra, hogy több proteint tudjon bevinni. Iszik naponta is ilyen proteinport, erről már beszéltem talán régebben. Azért is van a sok banán, a rendes napi étkezésbe is szeretnénk erre egy kicsit jobban odafigyelni, most mielőtt így jön majd a következő pár hétben ez a Vivicitta, hogy persze tudom, a mátrai borzaskának semmi köze nincsen a protein bevitelhez, na de tehát most nem azt jelenti, hogy minden nap csak úgy étkezünk, de kicsit meg szeretnénk ezt növelni, hogy jobban fel legyen rá készülve. Szóval, akkor most én azt gondolom, eleget beszéltem itt a bevásárlásról, meg a menütervről, elpakolok, és szerintem neki is látunk a kalácsnak, mert annak úgy is kell 1 óra minimum, hogy keljen, mire így bedagasztom, meg hasonló, addigra kb. Ebédidő is jön, és amíg ebédelünk, addig meg kell a tészta. Na de akkor elpakolok, és jövök mindjárt. Elpakoltam, ide készítettem minden alapanyagot, ami a kalácshoz szükséges. Az arányokat a leírásban megtaláljátok, igazából egy linket fogok odarakni, ami oda vezet Bebének a videójához, úgyhogy most így külön nem fogom mondani, hogy miből mennyi kell, csak azt, hogy mit fogok belerakni, illetve hogy milyen lépések lesznek. Az egyik az az, hogy kimérem a tejet, azt egy picit megmelegítem, illetve felolvasztom a szükséges mennyiségű vajat, és a langyos tejbe belerakom az élesztőt. És akkor azt hagyom egy picit, hogy úgy keljen életre, és addig kimérem a többi alapanyagot is, és aztán hagyom, hogy a kis gép itt mellettem tegye a dolgát. Először majd ezeket a nedves alapanyagokat fogjuk összekeverni ezzel a fejjel. Amikor a lisztet beleraktuk, akkor fogom lecserélni, és a dagasztós fejjel folytatjuk tovább, amíg egy szép masszát nem kapunk, és azt hagyjuk, hogy keljen akkor.
Megolvasztottam a vajat, illetve itt van a kis tej, és ebben most belerakom az élesztőt. A cukor már itt van bent, illetve 3 tojás, és hát egy csipet só. Kimérem a lisztet, és addig szerintem az élesztő is jó lesz. Most egy kicsit közelebb hoztam, de szerintem fogok majd egy kicsit közelebbi képet is mutatni arról, hogy mi is történik itt a tálban. Ennek köszönhetően, hogy ez ilyen szürke és nem átlátszó, nehezen látjátok, de majd megpróbálok közelebbi felvételt is mutatni. Szóval cukor, tojás és az élesztő, amint látjátok ez alatt, tényleg nekem is csak pár perc, nagyon szépen megkelt. Ezt most összedolgozom, és utána rakom bele a vajat. Egy kicsit dolgozok vele, hogy simább felülete legyen, és ugyanebbe a tálkába fogom visszarakni, csak egy picit belisztezem az alját, és abba fogjuk keleszteni. Igazából az kell, hogy a duplájára nőjön, úgyhogy nagyjából megjegyezzük, hogy mekkora is volt, és szerintem ez így most jó is, úgyhogy elrakjuk pihenni. Következő lépésként, mielőtt felvágjuk a csirkét, megcsinálom ezt a ilyen girosz ihletésű fűszerpácot, ami áll majd köményből, fűszerköményből, kakukkfűből, piros paprikából, fokhagyma granulátumból, oregánóból, sóból és borsból. Általában érzésből szoktam csinálni, de most már mindenképpen mérem azt, vagy hát felírom azt, hogy miből mennyit raktam bele. Megtalálhatjátok majd a leírásban a pontos arányokat, és a csirke, amit használni fogok, az azt hiszem 600 g-os, tehát hogy ahhoz kell nézni ezt az arányt. És akkor most, hogy kész a pác, a csirkét azt ilyen vékonyabb, nagyobb szeletekre vágom, tehát nem kockázni fogom, vagy csikozni, és majd miután kisült, mert szeretném azt, hogy minél ropogósabb legyen a külseje, utána fogom majd csak felkockázni, vagy felcsikozni, annak függvényében, hogy hogyan akarom a salátába belerakni. Úgyhogy most ezeket is elpakolom, és akkor a csirkét is előkészítem. Tehát felszeltem a csirke mellett. Vannak itt ilyen szebb, nagyobb darabok, és vannak ilyen kisebb részek, úgyhogy szerintem a salihoz majd azokat a kicsi darabkákat fogom felkockázni, vagy felcsikozni, és ami ilyen szebb, nagyobb, azokat is ugye most megcsináljuk, viszont nem mindet fogom felhasználni a salihoz, ami ebédre lesz. A maradék az tök jó lesz majd vacsorára, szendvicshez, vagy ha most esetleg wrapbe akarjuk belerakni, majd még meglátom. A lényeg, hogy az reggelire vagy vacsorára tökéletes. Amit csinálok, hogy ráöntöm ezt a pácot, és egy 10 percig hagyom csak, hogy beszívja, és utána süthetjük is ki. És hát én nem félek belemenni, mert már nem tudom, úgyis 8-adjára mosok kezet. Lényeg, hogy alaposan bevonja mindenhol. Szerintem, amíg ez áll és pihen, addig egyrészt kezet mosok, másrészt meg lefőzök magamnak egy kávét. Cicás bögréből, csak hogy hangulatos legyen.
Amíg itt várunk, gondoltam, beszéljünk egy témáról, vagy hát én elmondom így a gondolataimat egy adott témáról, és akkor meglátjuk, hogy esetleg mennyien tudtok hozzászólni. Ez az egész proteinbeviteles, most nem azt mondom, hogy őrület, mert hát igenis kell proteint bevinni a szervezetbe, és még nem is arról beszélek, amit így az üzletekben látok, hogy ilyen késztermékeknél, hogy ennyi protein tartalmaz, meg hasonló, hanem így a mindennapi étkezés, főzésbe bevinni a proteint. Olyan érdekes, hogy külföldi videósoknál sokkal jobban jön velem szembe az olyan tartalom, ami arról szól, hogy ez a heti proteines gazdag menü, meg hasonló, és hogy itthon, azon kívül, hogy esetleg van egy-két fitness youtuber, ők ugye így táplálkoznak, de hogy nagyon másoktól, így youtuberektől, akik a sütés-főzéssel foglalkoznak leginkább, vagy ilyen életmód, meg hasonló tanácsadás, nem annyira jön velem szembe, és most lehet, hogy ezzel tök egyedül vagyok. Nem tudom, hogy miért van az, hogy nálunk még így a mindennapi étkezésnél ez így nincsen fókuszban, vagy legalábbis nekem ez jön le, hogy azok, akik ilyen tényleg kifejezetten ilyen receptes videós csatornák, és most itt a Street Kitchen-től, a nem tudom, mindenkin át, akik csak ezzel foglalkoznak, hogy mindig új és új recepteket igyekeznek hozni. Nem látom ezt a hype-ot a proteines étkezés mellett, tehát hogy ne csak úgy próbáljunk proteint bevinni a szervezetbe, hogy veszünk egy port, vagy hasonló, hanem hogy tényleg így mik azok a élelmiszerek, amik magas proteint tartalmaznak. Na mindegy, csak hogy így gondoltam, erről beszélek egy kicsit, vagy így elmondom a kis gondolataimat, hogy én azt gondolom, hogy mi viszonylag jól oda tudunk erre figyelni, hát főleg így, hogy a reggeli étkezés az mindig ez a túrós, görögjoghurtos zapkása, de az nem fedi le az egész napot, tehát hogy ezen felül azért még olyanokat kéne enni, és pont emiatt van amúgy, hogy ezekről a felvágottakról is szinte tényleg, nem azt mondom, hogy tehát nem szoktunk le teljesen, mert hát ma is vettem, de már régóta hallhatjátok, hogy a csirke mellett azt itthon magam így kisütöm, tehát most nem csinálok egy ilyen pempőt a csirkemellből csak azért, hogy kerek formája legyen, mint egy felvágottnak, tehát szerintem ezek teljesen felesleges lépések, hanem úgy, ahogy van a csirke, kisütöm, és azt esszük, mint felvágott, de mégis akkor egy kicsit több a hús százalék. Az megint egy másik dolog, hogy mennyire vizezett egyik csirke, vagy sem. Tehát, hogy tényleg nehéz tökéletes élelmiszert venni. Hogy nem látom ezt így nagyon másoknál, hogy így, mint magyar tartalomgyártók, hogy így inspirálnának másokat arra, hogy egy kicsit esetleg erre odafigyelni. És most én sem azt mondom, mert hát látjátok, egyik nap Mátrai borzaska lesz, meg szeretjük a pörköltöt, meg tudom én, de hogy úgymond ezt a balanszt megtalálni, hogy erre odafigyelni, hogy tényleg az embernek szüksége van erre, és nagyon sok youtuber, akiket nézek én is, és nagyon sok mindenkit tényleg szeretek, tehát most nem azért mondom, nem érzem azt, hogy ez esetleg náluk téma lenne, mint amennyire a külföldi youtubereknél látom, hogy nincs olyan nap, hogy ne jönne velem szembe egy olyan videó, hogy próbáld ki ezt a 3, nem tudom, magas proteintartalmú reggelit, ebédet, vacsorát, snacket, tehát hogy tényleg orbaszájba ez jön velem szembe a külföldi tartalomgyártóknál, és azok, akik ezt csinálják, nem kifejezetten sportolók, vagy hasonló, ahol még nagyobb szükség van rá, ugye, hogy izmot építsen az ember. Na mindegy, most így feldobtam ezt, lehet, hogy ennek se eleje, se vége nem volt, de ez már egy ideje úgy, nem azt mondom, hogy zavar, de hogy már egy ideje a fejemben van, hogy erről úgy beszélnék nektek, hogy ti erről mit gondoltok, ti mennyire figyeltek oda erre egyáltalán, hogy ez a protein rost, meg minden kiegyensúlyozott legyen. Mi is ezekre tényleg igyekszünk odafigyelni, de ahhoz, hogy inspirálódjak, hogy mégis mik azok az ételek, amiket így össze lehet dobni, és tényleg magas protein tartalmú, és most nem arról beszélek, hogy a lazacot a brokkolival, meg a rizssel megcsinálod, mint amit nagyon sok, nem tudom, fitness guru, meg influencer csinál,
hanem hogy valami izgalmasabb ételek. Na mindegy, úgyhogy ez jó volt most egy ilyen kis intermedzónak, azt hiszem most kb. Nem tudom, egy 6-7 percig itt elbeszélgettem nektek erről. Írjátok meg, hogy ti mit gondoltok erről, és addig is most megiszom vagy hát mire én ezt megiszom, na mindegy, szóval iszogatom a kis kávémat, és nekiállok közben kisütni a csirkét. Elkészültek a csirkék, ebből most hát kiveszek egy bizonyos mennyiséget, nem tudom majd, hogy súlyra ez mennyi lesz, de a lényeg, hogy 2 adag salátát fogok összeállítani, és amik ilyen kisebb kis darabkák, azokat fogom felkockázni, és összeállítjuk a salátát. És ezt a salátát is már nagyon régóta mentettem el az Instagramomon. Ez is úgy van hirdetve, hogy magas proteintartalmú saláta. Hát persze, mert görög joghurt és csirke lesz benne, illetve vágtam fel uborkát, lilahagymát, fogunk bele facsarni egy kis citromlevet, kerül bele só, bors és fokhagymagranulátum, és ennyiből áll, meg hát a csirkéből. És ezt összekeverjük, hagyjuk egy ilyen 2-3 percet, hogy álljon, és utána lehet is fogyasztani. Ez amúgy kb. Egy fél fej lilahagyma és egy fél kígyóuborka. Meglátom most, hogy mennyi görög joghurt megy bele, mert azt szeretem még nagyon az ilyen Instagram meg TikTok shortsokban, hogy nagyon sokszor a receptet nem is írják oda, csak így összedobják a dolgokat, és kész is. Hát ez most kb. 2 evőkanál, de szerintem egyet még rakok bele, és akkor rakunk bele fél teáskanál só, fél teáskanál fokhagymagranulátum, és egy, hát mi ez, negyed? Teáskanál bors, és akkor egy ilyen kisebb darab citromot, amiben remélhetőleg nincsen mag, azt belefacsarom, és mielőtt a csirkét hozzárakom, összekeverem. A srác a videóban úgy csinálja, hogy ilyen dobozba rakja, és akkor lezárja, és úgy rázza össze, de most én nem akartam olyannal szórakozni. Jó, hát rossz íze biztos, hogy nem lesz, hisz olyan alapanyagok vannak benne, olyan kombinációk, ami ismerős, de mégis egy kicsit valami más. Kóstoljuk meg, mielőtt kiporciózom, hát ha kell még bele valami fűszer, de kétlem, mert hát a csirkének is finom fűszeres íze van. Nagyon jó. Egyáltalán nem hiányolom, hogy bármilyen, nem tudom, köret legyen hozzá. Ez most amúgy ilyen tipikus nyári kis saláta. Ezt most mi megesszük ebédre, és szerintem addigra a tészta is már megkelt, úgyhogy ebéd után jelentkezem. Na, hát most az a helyzet van, közben itt elpakoltam meg hasonló, nem túl sokat kelt. Picit talán látszik a különbség, amikor utoljára mutattam nektek, de most már több mint 1,5 óra telt el, és nem tudom, hogy mi lehet a gond, pedig amúgy ma még jó is az idő. Úgyhogy én most ezt kiveszem, nem várok tovább, lehet, hogy majd most jól megkapom, hogy de Kata, legyél türelmes, és hagyjad kelni a tésztát. Amúgy állagra egész jó, nem kemény, tehát tényleg finom, lágy, puha, tehát lehet, hogy nem kell nagyobbra, csak amikor ilyen videókat nézek erről, és például a Bebénél is, hogy belerakja egy ilyen tálba, és akkor látod, hogy akkorára kelt, hogy már jön ki az edényből. Na mindegy. Úgyhogy én most ezt lemérem, elfelezem, és akkor az egyik fele az sima kalács lesz, ahogy beszéltük, a másikat meg mákkal fogom megtölteni. Ezért is csinálom ezeket a videókat, és tudjátok nagyon jól, hogy én nem szégyellem, hogyha nem sikerül, mert ez is én vagyok, tehát arról szól az élet, hogy az ember kísérletezik azért néha új dolgokkal. Szeretném ezeket a napokat is, élményeket is megosztani veletek. Nagyon szívesen várok bármilyen tanácsot a keltésztákkal kapcsolatosan, mert úgy látszik, még egy darabig nekem ez a mumus marad, de nem adjuk fel. Ez egy 800 g, és amiből a kalács lesz, azt 4 felé fogom osztani. Az a jó, hogy így ez azt jelenti, hogy ilyen kis 100 g-os golyócskákat kell csinálni. És akkor most a kalácshoz
Most nézem, hogy nem is látjátok, hogy mit csinálok. Szóval a kalácshoz ilyen golyókat fogok formázni, és hagyom megint egy kicsit, hogy keljen, most miután így megmozgattam. És addig, amíg ezek a golyók kelnek, ezt a másik masszát még nem nyújtom ki, hanem először megcsináljuk a mákos tölteléket, mert annak ki kell hűlnie. A mákos töltelékhez, amire szükség lesz, az mák, cukor, tej és egy kis citromhéja, és ezt mind itt össze fogom főzni, és akkor félreteszem, hogy kihűljön, és hogyha kihűlt, akkor egy tojás fehérjével fogom összekeverni. Ez is a bebétől van, csak ez abból a videóból, ahol ezt a mákos tekercset csinálja, ugyanebből a kelt tésztából. És akkor hát igyekszem, hogy egyforma vastagok legyenek, de főleg így az eleje meg a vége, ezért is dolgozok még rajta egy kicsit. És akkor kb. Egyforma hosszú. Na hát nagy nehezen, de sikerült azért viszonylag hosszúra kinyújtani, meg egyformára nagyjából. Úgyhogy most itt összecsippeztem őket, és akkor elvileg, most pont fordítva kéne, hogy ahol a záródás van, vagy hát a vége van, az alul legyen inkább. Tehát akkor hogyan is van? Így, így, nem, várjál, puskázok. Igen, szerintem nem elég hosszú, de nincs gond, igyekszem. Szóval visszatekerünk. Hát, valahogyan összeraktam. Nem a legszebb, nem a legnagyobb, de az enyém. És akkor ő is egy kicsit így összedolgozza. Hát látszik is, hogy neki szinte dupla olyan hosszú, amit ő csinált, ugyanebből a mennyiségből. Igen, ez egy ilyen kis mini fonott kalács, nincsen probléma, megy a tepsire, és lekenem tojássárgájával. A sütőt elkezdtem előmelegíteni 50 fokra, hogy ott bent keljen, és mielőtt elkezdem majd sütni, megint lekenem tojássárgájával, vagy hát ezzel a tojással. Kis mini kalács. Na hát, és sokkal egyszerűbb dolgunk van a mákos tekercse, mert ezt csak igyekszem téglalapra kinyújtani, és akkor megtöltjük a mákos töltelékkel, és mehet a kalács mellé. Szerintem én azt gondolom, hogy talán el fognak férni mindegy tálcán, de ha nem, akkor meg külön sütjük. Na, megdolgoztam vele, de sikerült nagyjából hát most nem tudom, téglalapot, négyzetet kihozni belőle, és a mákba meg igazából csak azt csinálom, hát amit a Bebe is csinált, hogy a tojás fehérjét belekeverem jó alaposan, és úgy terítem ide le. Azért csinálja ezt, mert így akkor biztosan nem folyik ki majd a mák, remélhetőleg. És akkor csak feltekerjük, mint hogyha kakaós csigát csinálnánk, vagy beiglit, csak annyi, hogy itt a két oldalát nem zárjuk be. Na, közben elkezdtem vágni, és nem veszem. Szóval a lényeg, hogy ilyen formákat fogok vágni, ez kb. 3 ujjnyi, és azért is, mert ezt fektetve rakjuk, és nem így állítva, korák lesznek, és ezt is majd lekenem még tojással. Na, és jól gondoltam, hogy elfér egy tepsire, úgyhogy most ezt is lekenjük, és elkezdem melegíteni a sütőt 180 fokra, és hát kb. Egy ilyen 25-30 percet lesz bent. Csodálatosan néz ki,
Azt hittem, hogy a kalács az szét fog nyílni, mert lehet, hogy a felvételnél ti is láttátok, hogy itt nem annyira értek össze a dolgok, de végül egyben maradt, és egy picit van talán repedés rajta, és most, hogy látom, hogy mekkorára megkelt, egyáltalán nem bánom, hogy ez egy kisebb kalács, mert így úgymond el is fog fogyni a következő 1-2 napban, és ezek a kis mákos falatkák is olyan szépen így szétnyíltak, vagy hát így kijjebb jött a belseje, de a mák meg benne maradt. Mindenképpen meg fogjuk kóstolni, csak most ismételten várnom kell, mint ahogy eddig azt vártam, hogy megsüljön. Most azt várom, hogy kihűljön. Legalább egy fél óra szerintem, mire olyan hőmérséklet lesz, amit már merek fogyasztani, de tovább nem várok, mert fantasztikus illatok vannak. Na hát nem várunk többet. Viszonylag kihűlt már. Mutatom az alját is. Sötétnek tűnik, most úgy nézem így kamerán keresztül, de nincsen odaégve, és ilyen felülről. Hát most lehet, hogy a fonáson majd legközelebb még gyakorolnom kell, meg szerintem, hogyha legközelebb csinálom ugyanezt a tészta mennyiséget, és esetleg hasonlóképpen nem úgy kell meg, ahogy kéne, akkor nem fogom elfelezni, és akkor egy hosszabb kalácsot kapok. Na de nézzük akkor, hogy milyen lett a belseje. Nagyon szuper, legalábbis nem nyers, úgyhogy én már ennek is örülök. Meg fogjuk majd kóstolni is, csak először gondoltam, így közelebbről mutatom, hogy hogyan néz ki. Vágok még egy szeletet, hogy legyen egy szebb szelet is, ne csak a vége. Csodálatos, félre is teszem. Mutatom így, és akkor ez talán egy kicsit könnyebb így szebben széttörnöm. Tökéletes. És akkor mutatom közelebbről a mákosat is, ennek is az alját. Teljesen jó, nagyon jó állaga van. Hát most megpróbálom ezt széttörni, vagy lehet, hogy inkább ezt is elvágom. És akkor így látjátok a belsejét, hogy mindenhol a kis réteg, ahogy megsült. Na, talán bele tudok tépni, igen. Tökéletes. Állagra tökéletes, lássuk, hogy milyen az íze. Először megkóstolom a sima kalácsot, hogy csak a videó legvégén legyen tiszta mákafogam. Nagyon jó illata van. Nagyon finom. Így üresen nem nagyon szoktam enni, de amúgy frissen még így is meg lehet enni egy pohár tejjel, de én ezt általában vajasan és lekvárosan szoktam enni. Nagyon örülök neki, hogy ez ilyen jól sikerült. Tehát amikor csináltam, és néztem, hogy hogyan kell a tészta, vagy hát hogyan nem kell, vagy nem is tudom, akkor azért egy kicsit aggódtam, hogy most ezt úgy jól elrontom, de nagyon örülök neki, hogy végül ehető lett és finom. Úgyhogy mindenképpen fogok szerintem húsvétkor is csinálni. Úgy is meg fogjátok írni nekem, hogy esetleg mi az, amit elrontottam, így a kelesztésnél, úgyhogy addig még van időm, hogy újra megnézzem, hogy pontosan akkor mit is ronthattam el. Úgy érzem, hogy nem rontottam el semmit, hisz finom lett, és meg lehet enni. Na de akkor nézzük, hogy milyen lett ez a mákos. Nagyon boldog vagyok, de most öblítek egyet szerintem a számon, és utána folytatom. Na, most, hogy talán nem olyan vészesen mákos a fogam, fantasztikus íze lett, nagyon boldog vagyok az eredménynek, még akkor is, hogyha igen, azért egy jó ideig el voltam itt a konyhába, de ezt terveztem, szóval nem panaszkodom egyáltalán, és nagyon örülök annak, hogy rávettem magam, hogy ezt kipróbáljam. Tényleg szeretnék idén is minél több új dolgot csinálni itthon, amit eddig nem csináltam, és amúgy meg szeretem. Szóval remélem, hogy így, hogy jó lett a vége ennek a videónak, esetleg kedvet kaptatok ti is ahhoz, hogy kalácsot süssetek, így húsvétra is, vagy csak úgy. Az biztos, hogy ez a mákos, ha még holnap is amúgy jó, mert ilyenkor direkt szoktam hagyni, hogy nehogy megegyük az egészet, másnapra is, hogy lássam, hogy milyen az állaga. Gyakran fogom csinálni, mert amúgy meg egyszerű, hisz csak a tésztát kell megkereszteni, és utána feltekerni, tehát nincsen vele annyi macera, mint akár egy beiglivel ugyebár. Nem mindegy, szóval én nagyon boldog vagyok, így a mai nappal, hogy ez így alakult. Remélem, hogy nektek is tetszett, és hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok a videót, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!